még egyszer a rajt. Bottas indul remekül, és Sebastian Vettel már itt Lewis Hamilton, nem is mondom, hogy mellett, hanem előtt. Kell figyelni, ott érdemes figyelni, hogy mi történik. Na ez lesz a jó kameraállás. Ricciardo nagyon berakadt, aztán most már a 7. helyen van, hát elvileg 3 pozíciót rontott, hiszen a 4. indult. Ott van belül Nico Rosberg és Sebastian Vettel, őt is körbeautózza, aztán pedig ugye ott még kívülről fordul a másik Ferrarival Kimi Räikkönen, de mivel jön a 2-es kanyar, Räikkönen van a belső íven. És azt érdemes, hogy Rosberg megpróbál kívülről szélesen maradni, és itt majdnem elfékezi, majdnem a bukott és szélén kisodródik, az volt a szerencsé, hogy még meg tudta állítani az autót, mielőtt teljesen elvitte volna a törmelék halom. Na, Vettel rajtja. Majdnem szerintem, hát nem tudom, hogy ott összeértek egy pillanatra minimálisan, de innen nem mertem volna oda tenni az ujjamat. Innen nézve. Itt van Hamilton rajtja, nagyon beragad, és már is bal oldalról már érkezik Sebastian Vettel, és milyen közel vannak egymáshoz, atya úristen! És ott van Rosberg a jobb oldalon. És ott jön Räikkönen. Az volt a szép, gyönyörű pozíciófogás Vettel mögött, és próbálja Rosberg leterelni, amennyire csak tudja, de hát azt nem teheti meg, hogy a főre tolja. És innentől kezdve Räikkönen a jobb helyzetben. És itt pedig már nagyon ideges lehet Lewis Hamilton. Itt vannak a Ferrarisok. Így örültek. Ricciardónak sem sikerült jól a rajtja. A Ricciardo egy koccanásos balesetben is részt vett. Még mindig az ismétlés, itt van Hamilton, hatalmas fékez, és a bal elsőjével ráhajt a fűre, és aztán a kavicságyon. Nem volt ebben semmi leszorítősdi. Rosberget próbálta, hogy kigyorsítanak. Nem volt ez leszorítás, egyszerűen későn fékezett, Rosberg egy picit belülre ment, és Hamilton nem tudott mit csinálni, nem akart eltállni Rosberget. És kitette a fűre a bal első kerek.